elkezdem a breaket, még ha a kamerában nem is látszom tisztán, de itt vagyok és ez az igazi freestyle. Egy-két beindul a móka, megmutatom milyen a Buda Color módra. Jó, mert ha itt van itt a szinten az Iron, mert minden a haverom is nincsen a házban. Itt a proféta, mert nem ért rá sajnos, de itt van a nyóta neki. Oké, itt van még Preki, a Muppet Showból megmondta, hogy ne tombolj a technóra. Itt lesz egy újabb rap nóta, hogyha kell nektek, akkor vedd el a mikrot. Megmutatom mi a fasz a gyerek itt most. Fúzió crew, egy az egybe, belementem itt szépen az ütemekbe. Hogyha nem veszed be, kapcsolja szépen, mert a sávot telítettem tele vele. Itt a Buda színe, mindenkinek most integetek, yeah. Orion, retetek, bang, yes. Mindenkinek mehet. Itt van Iron. Hello, hello, hello. Fúzió, fúzió. DJ Pigment, Frigo, Orion és Vas. Jó, yes, jó, yes, jó. 2001 csütörtök 9 óra, figyelj. Subwoofer rádió, hip-hop 2 óra. 1, 2, 3, beszámolok és várom az ütemet. Ej, jó, várom az ütemet. Ej, jó, várom az ütemet és ráteszem ezt a francia szívasz szöveget. 22 hallja, remélem falja, BDC a házba, fúzió tárba. Jött a golyó, 1, 2, mondd, hogy jó. Jó, yes, jó, yes, jó, yes, jó. Hú, yes, jó, yes, jó, yes, jó. Fúzió, Subwoofer rádió. Jó, igen jó, itt van újra Frigo. Megköszönt a stílus és a rap már nem eladó, hanem itt hallható újra. Itt csütörtök este van, V9 type-ba, még régen elmulattam az időt, de most itt van a helyszínen újra. A 3 MC kitúrja, az MC Fúzió tudja mi a lényeg. Itt a Stella Ártól egy csúszik, minden lebukik, a Fanta meg csuklik. Na én is egy kicsit eltévesztettem a ritmus, mégis itt vagyok és keményen belem mondom, ha akarom végre itt vagyok és simán rádupláztatok. Ki lesz az ellenfélek, vágtázok, rátok várok, érzem, hogy itt vagyok és egyedresen haladok. Várom, én is a páromat, nem hadarok, de hadarok eléggé, hogyha kell, van még 3, majd 2 szó, ami elbegyül, hogyha jó. Itt van újra egy újabb MC, belépett a klubba, itt a Nike el a sapkát. Érzem, itt van újra igen a freestyle, lesz majd az ismerős ritmus, ami kell mindenkinek, amit tudja. Én is kalandra fel, újra itt van egy újabb MC, nem is inkább a marad. Igen, majd aki korong a beatet akar. Oké, jó, a mikrofon már nálam, megtörtöm a tárat, itt vannak páran, benn a stúdióban, indul a móka, a school bejött éppen a kabátja lógva, az a hoppá, a fogasra van rakva, de mindegy, mert most itt van egy balta, ketté vágta a szöveget, itt jön a követek, következő lőhetek, jö! Na, mi van itt a házban, a Fúzió újra alázza a beateket rimmel, rakja tele szépen. Itt vagyok és többet meg nem kértem, hogy ki van itt a házban, hát itt van már az Iron, itt van itt a Frigo, kicsit Tyson, jó, és itt van a school nagy haverom. Lő le, szövegeket nem nyúlom, de megmondhatom, hogy minden rendben az olcsókó, yes, oké. Ezt is értettem, de mindegy. Itt van most, következő szöveget nincsed, yeah. Jó, hát itt van, ez megérkezett, jó, itt van, ez gyerünket megérkezett, itt van, és tudod, hát a lehet megérkezett.